Hát hello mindenki, én Gabriela 39 vagyok, és köszöntök titeket ebben az új videóban, és amiben csak annyit szeretnék elmondani, hogy a tegnapi videó technikai jogok miatt nem tudott felkerülni, föl lett véve, de nem tudtam felrakni sajnos. Ö, igen, holnapra szeretnénk nektek egy live-ot beígérni, ami pedig nem más lesz, mint hogy meg fogjátok szavazni szépen a komment szekcióban. Már ha meg akarjátok szavazni, a leírásban lesznek, hogy milyen játékok lehetnek, Roblox lesz mindegyik, csak ti dönthetitek el, hogy melyik fajta játék legyen Robloxon belül. És igazából ennyit akartam mondani. Holnap a live 5 óra fél 6 körül érkezik, hogy mindenki hazaérjen már iskolából. Úgyhogy igazából ennyit akartam mondani. A holnapi live ugye 5 óra körül fog érkezni, és ja, szavazzátok meg, hogy milyen Robloxos live legyen. Ha tetszett a videó, iratkozzatok fel, dobjatok egy lájkot, kommenteljetek, és ja, sziasztok!